3 millió ember szavazott a Fideszre. Gyurcsányra ki a faszom szavazott? Egy Borsod megyei kis településre, Fájra tartunk, ahol a választáson a részvételi arány is messze az országos átlag fölött volt 83%, de ami ennél is izgalmasabb, hogy a Fideszre a szavazók 99%-a szavazott, ami országos szinten azt jelenti, hogy itt szavaztak a legnagyobb arányban a Fideszre. Úgyhogy eljöttünk megnézni a települést. Én úgy vettem észre, hogy most azt akarják ebből kihozni 100%-osan, hogy a Fidesz megvette az embereket. Nem vette meg az embereket, csak van viszonyítási alapuk. Orbán Viktortól megkaptam a karácsonyi pénzt, a 10 000 forintot, meg az Erzsébet utalványt. Akkor miről beszélünk? Gyurcsány mit adott nekem? Felemelte az adómat, meg elvette a 13. havi nyugdíjamat, tehát akkor miről beszélünk? Hát nem Gyurcsányra fogok szavazni. Jobb a családi megélhetés mindenkinek, végül is a több gyermekes családoknak, mondom, az adókedvezmény miatt, munkahelyteremtés miatt, és biztonságosabb így a migránsok miatt is minden, hogy a Fidesz nem engedi be őket, vagyis Orbán Viktor. Nézd meg, akár milyen tévé híradót megnézel a külföldiekből, migránsok mit csinálnak? Megerőszakolják a nőt, meg megölnek embereket. Akkor mi a faszomnak gyűnnek ide? Úgyse a Fájtelepülést fogják megtalálni a migránsok, mert ők se azért jönnek ide, hogy egy ilyen szegény faluban, hanem ők is élni szeretnének. Hát, hogy félnek a bombától is, ahogy elmondtam, azt se láttak végül is még, sőt a Medvőtér is félnek, és még azt se láttak Fájba. Azért szavaztak ők a Fideszre, hogy a migránsokat ne engedjék be szerintem, vagy valami ilyesmi. Meg hogy volt az, hogy mondták a tévében, hogy csökkentik a szociális segélyt, meg ilyesmiket. Gondolom, és ezek miatt. Mármint, hogy az ellenzék. Igen. És itt van például a Jobbik. Annyira cigánygyűlölő egy párt, amit művelnek, az ember igen cigány. A Jobbik, az MSZP, ezek mind a migránsokkal vannak. 9 millió fejkótát akarnak adni egy migránsnak. Nem azokat kellene támogatni, akik már régóta falubeliek, nem a bevándorlókat. Engem nem érdekel Soros Györgynek, ha Orbán Viktor felhatalmazna, hogy lőjem be, Soros Györgyöt én elmennék, azt lelőném. Ennyi. Most mi a faszomért nem engedi el? Hogy miért nem tud beletörődni abba, hogy a magyar az magyar. A pénztől bűjön az. Igen, a tévében ezt, hogy az ilyen embereket, akik szociális segélyen vannak, és nem tudnak elmenni más helyre dolgozni, mint mi is itt vagyunk, hogy ezeket kiküldeni Szibériába dolgozni. Ez hol látta, hogy ilyet nyilatkozott? Ezt a híradóban. Mindenkinek egyéni joga, hogy kire szavazott, ezt felnőtt emberek el tudták dönteni. Kész. Interneten mit szokott nézni? Én interneten bon.hu, Borsod Online, Indexet is szoktam nézni például. Figyelj csak, nekem 180 csatornám van, én azt nézek, amit akarok. Nem az, mint amit beadott a német tévé, hogy csak egy csatorna van a falun. Egyedül a vizét nem nézem, az ATV-t, mert az ellenzék. Négyen vagyunk, és akkor mi szabunk, aztán úgy állítjuk össze őket a dolgokat. És akkor ez is közmunka. Közmunka program, persze. Hát itt aki dolgozhat, csak közmunka, más semmit. Aha. Azt is, mikor felveszi a polgármester, csak az. Mert pluszban, aki rosszul jár, azt nem veszi fel a polgármester. Aha. Mint én is sajnos. Ja, hogy te se kerültél be a közmunkába? Még nem, de lehetséges, mert nem szemtelen, amúgy lehetséges, hogy felveszed most, na. Volt olyan időszak, amikor 10 embert lehetett felvenni a kormányzathoz, és akkor folyamatosan cserélni kellett, mondjuk havonta, 2 havonta. Így most dolgozik 100 ember, de van, amikor 140. Azért nem mindegy, és akkor egy évet, nem egy hónapot, nem 2, azért nem mindegy. És akkor ezzel a családi kedvezménnyel ilyen 80 000 forint, 80 000 forintot meg lehet keresni. Járdára nyertünk pályázatot, nyertünk még egy nagy pályázatot, aminek mondjuk mi csak az első részletét nyertük meg, ilyen közel 200 millió forintot. A telepes pályázat, vagyis ilyen szegregátumok felszámolása. És az itt mit jelent? Hát valójában majdnem az egész falu szegregátum alatt áll. A fiatalok is, mint mi itt vagyunk, hogy munkanélküliek vagyunk sajnos. Nem tudunk se akármennyi osztályunk is van, vagy valami végzettség, nem tudunk vele érvényesülni, mert itt a faluban semmi nincs sajnos.
Pestre járunk feldolgozni. Minden 2 hétben van fizetés ott is, de mindig olyan 70-80 ezer forintot házalozunk. Nem sokat kapok, 35 000 forintot, ez nem pénz. Az nem De saját jogú ellátásom nincs, csak a férjem után van a hozzátartozói ellátás, és én abból élek egyedül. Na de nem is ez, hogy nem elég, mert elég, ha szűkösen is elég, de nagyon drága fa, és az az igazság, hogy emelést is szoktam kapni a nyugdíjra, nem tudom, mostan volt, amikor 6%-kal, vagy mit tudom, mennyi emelések voltak, akkor kaptam már 10 000 forintos Erzsébet utalványt, és akkor most valami élelmiszercsomagot is fogjunk kapni, annak is nagyon örülök. Hát én megmondom őszintén, én nagyon kedvelem Orbán Viktor urat. Hát Nagyon voltak olyan ilyen. pártok, akit életemben nem hallottam. Úgyhogy, hát hogy lehet egy olyan ember megválasztani, akit nem is ismer? Hát eleve nem csak Pesten kell megjelenni, hát meg kell jelenni. Vidéken is, aztán elmondani.